Kislány, gyönyörű egészséges kislány.
Pedig most már úgy van, ahogy a király akarta. Csend van a palotában. Nyugodtan dolgozhat, foglalkozhat az ország dolgaival. Az édesanyám a palotában szolgál. Ő mesélte, hogy most sem jó neki semmi. Hiába győzték le Burkus király hadait, te a magtár minden év dúl, fúl. Akármilyen étel tesznek eléje, nem ízlik neki, kiönteti, sorra zavarja el a királyi szakácsokat. És a királynéről hallottatok? Ott él szerényen a lányával, a falu túlsó végén egy egyszerű házban. Mindenki szereti őket, mert szívesen segítenek a falubeli szegényeken. Nem csak a szegényeken, most karácsony előtt mindenkit szívesen látnak a házukban. Fussunk itt a király! Tudtam eddig is, hol lakik a feleségem, lányom. Követtem, levelet is küldtem hozzájuk, amelyben megparancsoltam, hogy térjenek vissza a palotába, de nem jött válasz. Uram, királyom, ha elzavarsz is érte, hallgass meg a tanácsomat. Menj el te magad hozzájuk, és kérd őket arra, hogy térjenek vissza hozzád. Nincs szükségem rájuk. Uram, királyom, azért sem ízlik egyetlen étel sem, mert nincs, aki azt mondja, egyék, édes uram. De azt is tudnod kell, hogy parancsra nem fognak visszatérni hozzád. Jól van, de hát mi kellett? Nagyon sajnálunk már, szörnyűtött fajnoknak így menjen hozzájuk. Jöjjenek csak befelé a meleg házba! Itt az illatos kalács! Gyere, ülj le ide a székre! Mindjárt kapsz egy dal meleg krumpli levest! Szegény bácsi, hát te sem kellett sehová sem! Édesanyámmal együtt, mi tudjuk milyen az, ha utam van! Mert minket sem szeretett a király. Apám! Ó, édes kislányom, most jöttem rá, hogy a gazdagság, a kötelesség és a felelősség mellett eddig hiányzott belőlem a szeretet. Bocsáss meg ezért édesanyáddal együtt, gyertek vissza a palotába, nyissuk meg a palota kapuit, engedjük be a szegényeket, rászorulókat, ünnepeljük meg együtt a karácsonyt. Rájöttél a karácsonyfára, mi kézen nem fogható érték, csak az marad. Ha van szívedben osztható, nyugalom és béke, átjárja majd lelked a szeretet fénye. Gyűjtöttél olyan, ami nem fogy és nem kopik, minél inkább osztod, annál gyarapodik. Kinek belső ragyogása van, egyedül sem boldogtalan. Szeretni jöttünk a világra, magunk és mások boldogságára. Karácsonyi angyal szárnyon, lelkedre öröm béke szálljon.